Ökumenikus kenyéráldással és közös imádsággal vette kezdetét a 30. vajdasági magyar ünnepi játékok. Az igét Monsignor Fazekas Ferenc, a Szabadkai Egyházmegye egyházmegyei kormányzója, Harangozó László református püspök és Dolinszky Áron evangélikus lelkész hirdette. Az eseményt Fremond Árpád, a Magyar Nemzeti Tanács elnöke nyitotta meg. A vajdaság ünnepi játékok rendezvénye a számvetés helye. Évenként ilyenkor egy szeretkéjét láthatjuk annak a vajdasági magyarságot megtartó és gazdagító kincsnek, ami fellelhető nálunk. S büszkén állapíthatjuk meg ezúttal is, hogy a művédési egyesületeink, szervezeteink bástyaként állnak, s tudjuk jól, ha bástyáink erősek, a várunk épp marad. Az idei ünnep különleges, hiszen idén ünnepeljük sorrendben a 30. vajdasági magyar ünnepi játékokat, amit a Vajdasági Magyar Művődési Szövetség alapított, felelevenítve egy valamivel több mint 70 évvel ezelőtti művelődési eseményt. Az ünnepi játékok kezdete egészen 1952-ig nyúlik vissza, akár csak a mostanit, azt is Palicson tartották. Majd hosszú kihagyás után 1992-ben élesztették újra a hagyományt. Az eseménysorozat célja a hagyományok és a magyarság tudat megőrzése, ehhez pedig az év folyamán több eseménnyel is hozzájárulnak. Nagyon fontos lesz majd októberben a Vajdasági Magyar Kórusok találkozója Adán, a Magyar Szórványnapi Központi Ünnepség a tervek szerint a Nyugat-Bácskában Szilágyin, a délvidéki magyar színjátszás napjához kötődően is nagyon fontos eseményünk lesz, még pedig a Népszínházban és majd későbbiekben a többi színházban, mind Újvidéken, mind a Kosztolányi Színházban amatőr színjátszóink vendégszereplése is. És hát bízunk benne, hogy még képzőművészeti tárlatokat, akár ezt a tárlatot is tájolni tudjuk majd. A nyitó ünnepségen adták át a Bodor Anikó díjat, amelyet idén a Koncz Lázár vezetésével tevékenykedő Oromhegyesi Petőfi Sándor Művelődési Egyesület népzenei szakosztálya nyert el. Szinte alig jutok szóhoz, mert minden elismerés, minden valamire vajoló díj, már pedig ezt gondolom, hogy hát azért valami súlya van neki, az mind ugye jó jön az embernek. Hát úgy gondolom, hogy a művelődésbe eltöltött körülbelül 40-ennyi-mennyi éve óta valamennyire talán egy kicsit vissza tudtam belőle adni ebből. Az ünnepség fellépői olyan hagyományőrző és értékteremtő csoportok, személyek voltak, mint a palicsi Szederinda Népdalkör, a török-kanizsai Tiszácska Leánykar, az újvidéki székhelyű Vajdasági Magyar Népművészeti és Közművelődési Központ néptáncosai, Pálfi Ervin és Mezei Kinga Jászai Mari és Pataki Gyűrű díjas színművészek, továbbá Németh György zongoraművész és Csonka Ferenc, Halmos Béla Vándor díjas prímás. A program keretében Gyurkovics Hunor képzőművész alkalmi tárlatát is megtekinthette a közönség. A rendezvény egyébként a Magyar Nemzeti Tanács kiemelt jelentőségű országos rendezvénye.